Sziasztok, srácok, itt van Ákos. Ugyebár én is másik videós vagyok, csak akkor betöltődne ez a szor, akkor egy de mindjárt be is töltődik. Addig nézzük a szép tájat. Nézd. Szólj mikor. Jó. Várj. Itt van. Itt a fiókom, itt ezt így eltakarom. Jaj, a szar. Ezt így eltakarom, itt van a fiókom. Úgy az a mocskos, nyomos. Ákos a játékmester. Kövessetek be, please. Aranyszerető vagyok, meg tankszerető. Aki is velem tart, azt kérlek iratkozzatok fel erre a csatornára, mert ez nekem nagyon jó lenne, hogy élő közvetítés is csinálja. És akkor jönnek a több hírek, Dáviddal is majd lesz még többször. Úgyhogy... Meg rám is iratkozzatok fel, nekem az a csatorna nevem, hogy Davidka a Pro. Ugye bár, ha mind a kettőnket adjátok a videót, akkor próbáljuk majd csinálni többször is. Ugyebár ilyen Brawl Stars-os, meg ilyen YouTube képes videókat próbálok csinálni, meg néha ilyen botosokat is. Vagy ilyen játékos videókat, a Dávid pedig. Én Stumble Guys, Roblox, meg Brawl Stars-os, meg lehet, hogy más játékban is fogok. Mondjuk én próbálnék olyanokat is csinálni, mint például az én játékén közül egy párat úgy levideózni, hogy legyen valami zene, amire és egyszer megpróbáltam jó zenére, amit imádok is. Az egyik kedvenc játékoknak a zenéjét fogom majd egyszer beállítani, hogy legyen jó hangja. Azt majd ha fel vagytok iratkozva, akkor meg lehet majd csekkolni. Azt vagy holnap, vagy mert meg fogom csinálni, de ahhoz meg kéne egy... Mindjárt vége a videónak. Kicsoda? Mindjárt vége a videónak. Videót kéne csinálni, ne pedig sortot. Tényleg. Köszönjük. Másikos srácok. Majd bekövettek. Csöztök.